A második világháború kitörésével Magyarország törekedett arra, hogy semleges maradjon, ne vegyen részt a konfliktusban. A Lengyelország elleni hadjáratban nem volt hajlandó az ország részt venni, de még felvonulási területként sem kívánták alkalmazni a németek utasítására. 1941-ben viszont Magyarországnak fel kellett rúgnia a Jugoszláviával kötött örökbarátsági szerződést, ami miatt Teleki Pál miniszterelnök öngyilkos lett, Magyarország pedig belépett a második világháborúba. A délvidék visszafoglalását követően Nagy-Britannia megszüntette az országgal a diplomáciai kapcsolatot, ám a háborúba való tényleges belépését az ország a Barbarossa hadművelet keretében valósította meg 1941-ben, miután Kassát repülőgépek bombázták le. Bárdossy László miniszterelnök pedig az országgyűlés megkérdezése nélkül hadiállapotot hirdetett a Szovjetunió ellen, ezzel megindult a 90 000 fős Kárpát-csoport a szovjetek ellen. A sztálingrádi csatát követően a keleti fronton a magyarok helyzete fokozatosan romlásnak indult. 1944-re a szovjet csapatok elérték Magyarország keleti határát. A magyar vezetés úgy döntött, mivel látták a németek veresége elkerülhetetlen, béketapogatózásba kezdenek titokban, amit viszont a németek kiderítettek. Hitler szándéka Kállai Miklós kormányának eltávolítása volt, hogy a magyar kormány ne hajtson végre az olaszokhoz hasonló kiugrást, ezért a Führer már 1943. szeptemberében elrendelte Magyarország megszállásának tervét. Így vehette kezdetét a Margarete I hadművelet, aminek keretében Horthy Miklóst a salzburgi Klessheim kastélyba hívták vendégségbe. Fegyveres összetűzés nélkül a németek ellenőrzés alá vonták hazánkat. A német katonák hivatalosan a Vörös Hadsereg elleni védekezés biztosítása érdekében érkeztek, amit a lakosság széles körben elhitt. A magyar hadsereg nem lett volna képes a gyakorlatban ellenállni a németeknek, ugyanakkor voltak elszórtan kisebb fegyveres konfliktusok, amikkel akadályozni próbálták ezt a folyamatot. Horthy Miklós a körülmények ellenére nem mondott le, ezt az ellentmondásos döntést a mai napig vizsgálják a kutatók. Sztójai Döme egykori berlini nagykövet lett a miniszterelnök, aki kiszolgáltatta az országot a németek érdekeinek. A német megszállással egyúttal megkezdődtek az első szövetséges bombázások a magyar légtérben. 1944-ben Romániában megbuktatták Antonescu marsall rendszerét, a románok átálltak a szövetségesekhez, így a szovjetek elérték ellenállás nélkül a magyar határt. A Maros-menti védvonal és Erdély elfoglalása 20 napba telt a szovjet és román csapatoknak. A németek számára elsődlegessé vált a Tiszától nyugatra eső területek védelme. Horthy Miklós kormányzó titokban 1944. októberében hozzájárult a magyar kiugrási kísérlet megszervezéséhez. A németek viszont a kormányzók sakkban tartásával, az ifjabb Horthy Miklós elrablásával elérték, hogy a nyilas többségű karhatalmat legitimálja a kormányzó, és Szálasi Ferencet nevezze ki az ország élére, aki innentől nemzetvezetőnek hivatta magát. Még ugyanebben az évben a német-magyar erők a hortobágyi páncélos csatában komoly vereséget mértek a szovjetekre, azonban ez az összecsapás már csak 100 kilométerre volt Budapesttől. Sztálin terve az volt, hogy elkerülje a britek partra szállását a Balkánon, és a szovjet csapatokkal előbb vegyék be Bécset, mint hogy közösen osztozkodjanak a felügyeletén a szövetségesekkel. Ezért mindenáron előre kellett nyomulni, ennek akadályát és egyben lehetőségét Budapestben látták. A magyar főváros infrastruktúrája ugyanis kiváló volt arra, hogy a további előrenyomulás megszervezése és kivitelezése problémamentes legyen. A parancsot Rodion Malinovszkij marsall kapta, hogy a második ukrán fronttal menetből foglalja el Budapestet, és folytassa útját Bécs felé. 1944. október 29-én délután 2 órakor a szovjet támadás azonban nem várt nagy erejű ellenállásba ütközött, így október 31-re csupán Kecskemétet foglalták el. Így már nem is lehetett esély arra, hogy november 7-ére, az orosz forradalom évfordulójának napjára bevegyék Budapestet. 1944. november 2-án gépesített egységek közelítették meg Budapestet. Tőle 15 kilométerre sorakoztak fel. November 3-ára elérték Ferihegyet, néhány páncélos az Üllői utat, de az Attila vonal november 8-án sikeresen kiverte a szovjeteket.
Sztálin a támadás hatékonysága érdekében további 200 páncélost és 40 000 katonát küldött Malinovszkijnak. Északról nem sikerült bejutni Budapestre, de délen a Csepel-szigetekre megtörtént a bejutás november 21-én. A nyilas kormányzat a közigazgatásban teljes vezetői cseréket hajtott végre. Mohay Gyula ügyvéd lett a főpolgármestere Budapestnek. Szálasiék Atén és Róma mintájára nyílt várossá akarták tenni, mivel nem ragaszkodtak annak feltétlen megvédéséhez, azonban Hitler a stratégiai fontosságára hivatkozva november 23-án elrendelte, hogy a várost az utolsó tégláig meg kell védeni, a december 1-én kiadott 11. számú parancsában Budapestet erődnek nyilvánította. November 28-án rendeletben határozott a nyilasvezetés arról, hogy Budapestet kiürítik. December elején Szálasiék még mindig fontolóra vették a magyar hadvezetéssel, hogy nyílt várossá teszik Budapestet, a német diplomácia próbálta ugyanakkor meggyőzni őket arról, hogy azért akarják a németek Budapestet védeni, mert ugyanezt tennék bármelyik másik településsel Németországban is, ha arra kerülne sor. Hitler december 4-én személyesen győzte meg Szálasit arról, hogy Budapestet védeni kell. Edmund Fesenmeyer különleges megbízottnak viszont volt egy elszólása, miszerint a németeknek nem számít, hogy Budapest akár 10-szer is elpusztul a harcban, amíg ezzel Bécset védeni tudják. A kiürítés hatására a háborús menekültek megindultak Ausztria felé. A harmadik ukrán front időközben át lett vezényelve Budapestre, ami Belgrádban tartózkodott korábban. Délkeletről támadva a várost a nyugati oldalán kívánták lezárni, Malinovszkij marsall viszont nem várt. December 4-én egységeivel délről támadást indítottak a Dunán való átkelés keretében, azonban súlyos vereséget szenvedtek. December 5-én északon sikerült áttörni a német védvonalat, a második ukrán front december 9-én elérte így Vácot és Balassagyarmatot. December 13-án és 14-én csupán rövid ideig tudta a Szent László hadosztály második ejtőernyős zászlóalja visszafoglalni Fótot. A harmadik ukrán front Székesfehérvár irányába ment december közepén, a második ukrán front Esztergomnál zárta be az ostromgyűrűt. A német dunántúli offenzíva a rossz időjárás miatt kétszer is csúszott, így a szovjetek december 23-án elfoglalták Bicskét, így Budapest vasúti összeköttetését sikeresen elvágták. Ugyanezen a napon Budapest főpolgármestere, Mohay elhagyta a fővárost. Budapestet karácsonyra nyugatról semmi sem védte, mivel a németeket időközben lekötötte az ardenneki offenzíva. Hitler némi húzakodás után kivonta ezért az SS Florian-Geyer lovas hadosztályt Budapestről, hogy a fővárost a nyugati oldalon védjék. Hitler utasítása egyértelmű volt: a pesti hídfő nem veszhet el. Ennek ellenére már karácsonyra a szovjetek megszerezték az üzemanyagraktárat és az élelmiszerraktár túlnyomó részét. Karl Pfeffer Wildenbruch, a 9. SS hegyi hadtest parancsnoka még december 24-én utasította a német ellátócsapatokat, hogy azonnal hagyják el a várost. A távozó német ellátócsapatokkal együtt távoztak Budapestről a nyilasok és családjaik egy része, továbbá a Gestapo tagjai. Ezen a napon foglalták el a szovjetek Budakeszit, az ostromgyűrűt 1944. december 25-én zárták be. 26-án elfoglalták Esztergomot, így létrehozták a külső gyűrűjét a bekerítésnek. A belső gyűrű Budafok, Pest-Hidegkút, Pilisvörösvár és Budakalász mentén állt fel. Budapest összes elővárosa szovjet kézre került. 1944. december 25-én Malinovszkij és tisztjei hevesen rendezkedtek be és alakítottak ki főhadiszállást. A pesti oldalon a második ukrán front 70 000 fővel, a budai oldalon a harmadik ukrán front 70-75 000 fővel készen álltak. A szovjet tisztek úgy döntöttek, hogy követeket küldenek a budai és a pesti oldalra, hogy megadásra késztessék Pfeffer Wildenbruchot. A követek érkezését hangos bemondókon közölték a német és magyar védőkkel, hivatalos bejelentést nem tettek. A pesti oldalra Steinmetz Miklós ment, akit egy amerikai dzsippel szállítottak. Útközben az autó ráhajtott egy aknára, így a követés kísérete azonnal életét vesztette, vélhetően a szovjet katonai szervezés hanyagsága miatt. A budai oldalra Ilja Osztapenko ment, aki gyalog közelítette meg a német erőket,
akik lekötötték a követ szemét, és úgy vitték autóval tovább Pfeffer Wildenbruch elé, aki viszont a levél tartalmáról nem dönthetett a felettese engedélye nélkül, így visszaadta a levelet Osztyepenkónak, aki elindult visszafelé. Közben a szovjetek aknával szórták meg a német védvonalat. A németek javaslata ellenére Osztyepenkoék kísérletet tettek az aknazáporban az ostromgyűrűhöz való visszatérésre, azonban a követtel egy gránátrepesz végzett. A harc teljes káosszá alakult. A szovjetek habár már rendelkeztek városostromi tapasztalatokkal, de ez volt az első alkalom, hogy egy milliós nagyvárost ostromoltak. A hadosztályokat rohamcsoportokra osztották fel, és a lövészhadosztályok támadósávját úgy alakították ki, hogy minden esetben 3-szoros túlerőben legyenek a német és magyar csapatokkal szemben. Mivel a csatornákat is felkívánták használni a haladásban, ezért a németek a föld alatti vasút útvonalát a Városliget alatt elaknásították, több szakaszt befalasztak. A szovjetek azért, hogy csökkentsék veszteségeiket, a városban rekedt civileket maguk előtt terelték. Azért viszont, hogy megtévesszék egymást, mindkét fél alkalmazott civil ruhás fegyvereseket, akik a lakosság körében elvegyülve csaptak le. A német és magyar csapatok nem rendelkeztek elég lőszerrel, és nem volt utánpótlásuk. A védők körében, mivel gyakori volt a harc közbeni halálesetek száma, így az elhunytak fegyvereivel, lőszereivel a lőszerhiány fokozatosan csökkent, ezt még a szovjetek előrenyomulásának lassúsága is segítette. Budapest külső határainak elvesztését követően a véderőt képző magyar és német katonáknak egy hétre elegendő készletük maradt. Ez 450 tonna lőszert jelentett, és minden napra kb. 80 tonna lőszert kellett elhasználni a sikeres védelemhez. Gerhard Konrad vezetésével repülővel próbáltak utánpótlást biztosítani a védőknek, de éppen csak a felét sikerült eljutatni a címzetteknek. A németek látták el a főbb stratégiai pontok védelmét elektromos akadályokkal, tankcsapdákkal és a német haditechnika megmaradt eszközeivel, míg a második védvonal felállítására a csendőröket és a rendőröket bízták meg. Az ő dolguk volt a németek védvonalán áthaladó átszivárgó szovjetek likvidálása. Míg a pesti oldalon 6 védvonalat alakítottak ki és sokszor nem tudták ezek a csapatok tartani egymással a kapcsolatot, addig Budán egy védvonal működött, csapataik villágban rendezkedtek be, és gyakran képesek voltak egész ékeket közrefogni. Pesten a védekező csapatok futárokkal próbáltak üzenni egymásnak, de sokszor így sem kaptak pontos képet a front alakulásáról, vagy túl későn érkeztek az információk, vagy egyébként is pontatlan volt a tájékoztatás. Pesten december 26-án Pfeffer Wildenbruch parancsot akart adni embereinek a kitörésre, de Hitler megtiltotta, ezért a szándékról le kellett mondani. Budapest külvárosaiban eközben nyílt harc vette kezdetét a szovjet-román csapatok ellen. December 30-án 1000 szovjet löveggel indítottak tüzérségi előkészítést, ami 3 napon át tartott. Egy nap 7-10 órán keresztül lőtték a várost. A lövegek szünetében bombázógépek folytatták a pusztítást. 1945. januárjáig 1 millió magyar civil kényszerült óvóhelyekre, illetve pincékbe, akik Budapesten maradtak. A vízhez és élelemhez való jutás ilyen körülmények között létkérdéssé és életveszélyes vállalkozássá vált. A szovjet tűzerő arra koncentrált végig, hogy a gyalogság betörhessen a fővárosba. Az akció során egy légi hadtest, 2 áttörő tüzérhadosztály, 15 tüzér és aknavető dandár, más vélekedések szerint ezred, és jelentős számú harckosi biztosította a támadást. A szovjet előrenyomulás eredményeképp Pest külvárosának keleti és déli részeit elkezdték fokozatosan irányításuk alá vonni. A németek kiürítették Pest-Szent Imrét, a következő napon a német-magyar ellentámadás sikere Mátyásföld és annak repülőterének ideiglenes visszaszerzése volt. A szovjetek január 1-én megindultak Pestújhely felé, és Sashalom mellé értek. A szovjet-román csapatok a Rákospatakig is elértek, aminek túlpartját meg tudták tartani. Január 2-án elérték az Őrsvezérteret és a lóversenytéren kialakított szükségrepülőteret. A németeknek így az észak-csepeli repülőtér maradt használható. Mivel 1945. január elején Budán még nem voltak jelentősebb harcok, ezért a németek az erőik jó részét Pestre átcsoportosították. Január 5-én érték el a szovjetek Zuglót, 6-án a németek feladták Soroksárt, így Zugló keleti része és Kőbánya a szovjet irányítás alá került, majd szétbombázták az észak-csepeli repülőteret.
7-ére a teljes kőbánya a szovjet csapatoké lett, 8-án Kispest is a kezükre került. Malinovszkij a hídfő két szárnyának szétverését célozta meg úgy, hogy külön-külön bekerítik a védőerőket és megsemmisítik őket. A német vezetés ezért ellentámadást intézett magyar és német katonákból, de jelentősebb eredményt nem értek el, hiába szereztek vissza területeket, hamar fel kellett adni azok védelmét. A szovjetek január 10-én elfoglalták a Rákos rendezői pályaudvart, 11-én átvették a védőktől Újpestet, majd egész Zuglót. A román 7. hadserege közben a lóversenytéri szükségrepülőteret védte a német ellentámadástól. Január 11-től napokig tartott a küzdelem a Városligetért, aminek során a fővárosi állatkert állatainak jelentős része elpusztult. Január 13-án a német vezetés felismerte, hogy Pestet elvesztették, de ennek idejét írásban január 15-re datálták. A szovjet csapatok közben a nyugati pályaudvart ostromolták, a 10. magyar gyalogos hadosztály visszavonult a keleti pályaudvarra. A keleti 14-én, a nyugati 15-én lett a szovjeteké. Január 17-én a szovjet roham következtében a német katonai vezetés megkapta az engedélyt Pest kiürítésére, másnapra Pest a szovjeteké lett. Már Pest ostroma alatt megkezdték Budapest hídjainak aláaknázását, hogy Pest elvesztése esetén lassítani tudják a szovjetek átkelését. Amire utoljára rakták rá a robbanótölteteket, az a Margit híd volt. 1944. november 4-én a híd véletlenül felrobbant egy német tűzszerész figyelmetlensége miatt, miközben forgalom haladt át rajta. 40 német utász és megközelítőleg 100-600 magyar civil vesztette életét. A nyilasok kommunista robbantásnak vélték, a lakosság azt hitte, a németek így riogatják a magyarokat. December 29-én a két vasúti hidat szándékosan robbantották fel. 1945. január 14-én a Horthy Miklós híd volt a következő, január 16-án éjszaka a Ferenc József híd, amiről a németek azt mondták, hogy szovjet bombatámadás miatt, de a magyar jelentések egyértelmű német akciót taglaltak a robbantás hátterében. Január 17-én Pest kiürítésének napján az Erzsébet hidat is felrobbantották, a kiürítést az egyetlen éppen maradt hídon, a Lánchídon hajtották végre. A kiürítés során a szovjetek az átkelőket folyamatosan bombázták. Január 18-án robbantották fel úgy a Lánchidat, hogy azon még többen rajta tartózkodtak. A pesti oldalon rekedt német és magyar katonák ellenállását január 20-ra teljesen felszámolták. Január 18-án Pest felszámolását követően már megkezdték a Margit-sziget ostromát a szovjetek, amit egy SS zászlóalj és egy magyar páncéltörő egység védett nagy erővel. Ezt mindössze néhány szovjet katona kísérelte meg, akiket nem tudtak kizavarni a szigetről, a támadók pedig előre nyomulni egyáltalán nem tudtak. Január 21-én az őrség elaludt, így újabb szovjet csapatok rohamozták meg a szigetet a Dunajegén átkelve. 23-án a Palatinus strand mentén húzódott a harc, majd január 29-ig a fokozatos területvesztés terhére a német-magyar erők visszavonultak, és a Margit híd utolsó éprészét is felrobbantották. Buda védelmét a Pestről átcsoportosított 8. SS lovas hadosztály adta főleg, amit a bekerítés elől visszavonuló egységek támogattak. Az egységüktől elszakadt német katonák az Európa riadó zászlóhajhoz verődtek önkéntes egységek kíséretében, ehhez hozzáverődtek még magyar csendőrök és hungarista csoportok is. A szovjetek érdemben nyugatról nem tudtak támadni gyalogság hiányában, de december végére felzárkóztak a gépesített egységekhez délről, így elfoglalták Albertfalvát és a kelenföldi pályaudvar egy részét. A német ellentámadások sok eredményre nem vezettek. Buda ellenőrzésének főpontja a Városmajor volt, ami a harcok célja lett. A január 1-i szovjet sikerek ellenére a vannai zászlóalj nem csak visszaverte az ellent, de a visszafoglalt és megtartott területeket 1945. január 19-ig tartották. A szovjetek viszont vér nélkül foglalták el a Római fürdőt, Budakalászt és Békásmegyert, a Mátyáshegy viszont a januári összecsapások során 7-szer is gazdát cserélt. Ez idő alatt véres harcok folytak a Sashegyért, január 20-án támadás indult a Farkasréti temetőben, azonban a szovjetek elakadtak, az SS csapatok január 25-én visszafoglalták. Budán Pest kiürítéséig elenyésző volt a harc,
Azt követően a védelmet az áthozott katonák erősítették, akik még el tudták hagyni Pestet. A befagyott Dunán nem kellett tartani attól, hogy azon szovjet gyalogosok fognak átjönni. Január 27-éig a bombázások és a lövegcsapások szüneteltek, a német felmentők igyekezték elvonni a szovjetek figyelmét Budáról. Ez alatt az egy hét alatt a védők igyekezték megerősíteni állásaikat és visszafoglalni a budaörsi repülőteret. A szovjetek napokon belül újabb támadást indítottak, bekerítették a Sashegyet, elfoglalták a Városmajort, a Vérmezőt, és ezzel az utolsó szükségrepülőteret, ahol az utánpótlást szállító vitorlázógépek le tudtak még biztonságosan szállni. Január 26-án szerzett tudomást a német vezetés a harmadik felmentési kísérlet kudarcáról, kitörésen ekkor még nem gondolkodtak el. Január 29-én még magyar segítséggel kísérletet tettek a Városmajor visszaszerzésére, de a fegyveresek főleg középiskolásokból, kalauzokból, különítményesekből lett összeállítva. A képzetlen haderőt ráadásul elenyészően kevés lőszerrel vértezték fel, így nem volt kérdés, hogy a biztos halálba mennek. Még aznap este a Margit körúthoz vonultak vissza, míg a másik csapat a Gellért hegyhez ment, hogy elkerüljék a kettészakadást. Január 30-án a szovjetek a Széll-Kálmán térre jutottak, és megkezdődött a harc a Várhegyért. A bekerített budai várban 28 000 német, 30 000 magyar és 3 000 nyilas fegyveres védekezett, azonban 1945. februárjára egyre több védekező egység látta be, hogy kísérletet kell tenniük a kitörésre, aminek célja a Budától nyugatra levő összefüggő német arcvonal elérése volt. Gyakorlatilag a szovjetek teljesen felszámolták őket, a kitörési kísérletet a 100-as és 1000-es nagyságrendű csapatokból 20-30-40 fő jutott kiélve, azoknak is töredéke hajtotta végre a feladatot, többen dezertáltak, vagy később a szovjetek kezére jutottak. Akármi is lett a sorsuk, a kitörés nem érte el a célját. Február 13-án véget ért Budapest ostroma, ami 108 napig tartott. A második ukrán front parancsnoka, Malinovszkij marsall azzal indokolta a súlyos szovjet veszteséget és lassú ostromot, hogy a hírek ellenére nagyobb ellenállásba ütköztek Budapesten. A marsall a jelentéseiben a 70-80 ezer főnyi véderőt kiegészítette az elfogott polgári lakosokkal, hogy számokkal igazolja állítását. Ugyanis az ostrom alatt rengeteg civilt elfogtak a szovjetek. A munkaképes korúakat sáncásásra és közmunkára fogták hivatalosan, de többségüket hadifogolyként elvitték. A férfiakat egy helyre gyűjtötték össze az elfoglalt lakótömbökből, és szabad járást biztosító dokumentumokat ígértek nekik, azonban hadifoglyokká tették őket. Egyes beszámolók szerint éjszaka házak kapualjaiból is rendszeresen hurcoltak el civileket a harcok alatt, és azt követően is. Az ostromot követően egy széleskörű tevékenységgé vált a lakosság elhurcolása. Már gyárakból és üzemekből is gyűjtötték az embereket, az egyenruhásokat is elhurcolták, azzal vádolva mindet, hogy az ellenálló harcosok tagjai, és a vádat erősítve több polgári fogolyra ráadták elhunyt német és magyar katonák ruháit, hogy a szovjetek könnyebben dönthessenek emberi sorsokról. A hadifogságba kerültek közt sok zsidó is volt, akik a budapesti gettóból szabadultak, de előfordult, hogy a bori lágerből vagy egy német koncentrációs táborból tértek vissza Budapestre, és a szovjetek hadifogolyként elhurcolták őket. A szisztematikus gyűjtés Budapest akkori agglomerációjára, Nagy Budapestre is kiterjedt, a 18 és az 50 év közötti férfiakat igazoltatás útján elkezdték összeszedni, ezzel ezreket szakítottak el otthonuktól és családjaiktól. Az elhurcoltak száma 50 és 100 ezer közé tehető. Grősz József szombathelyi püspök így emlékezett vissza erre az időszakra. A nők 70%-a 12 éves lányoktól 9 hónapos áldott állapotban lévő asszonyokig megbestelenítve, a férfiak nagy része elhurcolva, minden lakás kifosztva, a város templomaival együtt romokban, éttermekben, üzletekben lovak, az utcán, temetőkben kifosztott üzletekben temetetlen holtak ezrei, a pincékben kiéhezett, félig megtébolyodott emberek.